A Puskinban sírtam először Pesten. Valami buta filmre ültem be, nevetséges vígjátékra. Másra nem volt már jegy. Másra nem volt már pénzem. És nevetett a moziban ülő másik 6 ember. Hosszú könnyeim lecsúsztak arcomon, a nyakamon végig, egészen a dekoltázsomba. Már sírva kértem a jegyet. A kasszánál a nő nem nézett a szemembe, s ennek először végre örültem, mert akkor még kerestem a tekinteteket Pesten. Szerettem volna, ha bárki megkérdi az utcán, hogy mégis mi fáj, vagy ha legalább néznek rám. Nekem évek kellettek, hogy rájöjjek, itt még vendég sem vagyok, hanem csak társadalmi probléma, vagy egy nemzeti zűrzavar tartozéka, s egy problémának jobb, ha nincsenek könnyei, szemei. Tűrni kell. 1998-ban születtem, itt nőttem fel a szomszédos csókán. Gyerekkoromban a felnőttek gyakran hivatkoztak, beszéltek születésem háborús körülményeiről. Így járt a mai oka is az, hogy felfedjem a 90-es évek történéseit, és hogy meglássam azt, hogy azok a magyarok, akik itthon maradtak, azok hogyan vállalnak közösséget egymással. Tartsanak velem! A világ nem akar, nem mer komolyan beavatkozni. Mindenki fél, hogy a helyi háború túllép a mostani határokon. Általános iskolás voltam, és hát olyan sok mindenre, történésre nem emlékszek, hanem inkább az érzések azok, amik megmaradtak bennem. A félelem, leginkább a félelem attól, hogy mi lesz a családommal, a bizonytalanság, a nélkülözés. Így fejeztem az általános iskolát is ilyen körülmények között, meg aztán a középiskolát is. Mindenki azt gondolja, hogy ez az egész konfliktus ez a 90-es években kezdődött, ez jóval előbbről datált, tehát egy pár évvel előtte, ugyanis én 89-ben írtam be Újvidéken a mezőgazdasági kart, és utána elmentem katonai szolgálatot letölteni, ami 12 hónap volt, és fél év után, amikor ugye megtörténnek, mikor az alapképzést megkapjuk, utána ugye történik az áthelyezés különböző másik kazányákba, és akkor már kiderült, hogy Koszovóban, Pécs, Bujanovac környékén már igencsak mozgolódnak az emberek, és nem nagyon szívesen mentek oda a katonák sem, sokan sírva fakadtak. Gusztáv ez egy kísérleti ország volt, ott belett egy zsákba dobva a macska, a kutya, a síndisznó, az egér, azt akkor majd meglássuk, mi lesz bele, ez volt Jugoszlávia. Mindegyik népnek vagy nemzetnek a fejébe az a gondolat születik meg, hogy ki kellene lépni Jugoszláviából, és egy önálló államot csinálni, és nyilván mindenki hozzákezd. Na most az egész korábbi rendszernek a szerbek voltak a kedvezményezettjei, és a szerbek rosszul vették azt, hogy a horvátok vagy a szlovénok ki akarnak lépni, és ezzel megpróbálták ezt fegyverrel megakadályozni, és ebből háború lett. A családomnak, hál' Istennek nem volt közvetlen kapcsolata a háborúval. Tehát az én apukámat annak idején hívták néhányszor katonának, ugye ilyen tartalékos állományba, de mi akkor pont Kispiacról Szabadkára költöztünk, és az ottani katonai referens ismerte apukámat, és hát mondta neki, hogy megkaptad a beívót, de én mondtam, hogy elköltöztetek Kispiacról, és nem tudjuk, hogy hova költöztetek, nincsen semmilyen kontakt hozzátok, nem tudunk benneteket megtalálni, ugye annak idején még nem voltak mobiltelefonok, meg ilyesmi, és hát így apukámat így elfelejtették egy idő után, és akkor így aztán ő hál' Istennek kimaradt. ...1988-89 környékén ez a kommunista rendszer Lengyelországtól kezdve egészen Albániáig ugye összeomlott, tehát világossá vált, hogy a Szovjetunió nem képes fenntartani
a kommunizmust ezekben az országokban, megindult a többpártrendszernek a kifejezése, és ezen belül a többpártrendszeren belül megjelentek azok a nacionalista erők, amik úgy gondolták, hogy akkor jó volna ha már úgyis rendszerváltás van, vagy ilyen nagy dologba kezdtünk, akkor jó volna a saját országot is csinálni. Én beléptem a GMDK-ba rögtön, amikor megalakult, és itt Csókán, akkor még volt 53% magyar Csókán. És akartam így a polgármesternek. És akkor kaptam én meg a behívót a hadbíróságra. Mert az előzmény ennek, hogy 7 alkalommal kaptam behívót. De azt kikerülted? Figyelmen kívül hagy? Nem, mit keresek én? Mit csináljak én ott a Bukovárnál? Tényleg vannak barátaim, és Zágréban voltam katonát. Mit akartuk? Ezt intézzétek egymást. És akkor ugye jöttek a behívók, nekem egy szerencsém volt, hogy anyám rosszul tájékozódik, nem is tudta a lakcímemet is. A behívók az körülbelül hetente, 2 hetente érkeztek, és voltak olyanok is, amikor édesanyám, akkor ugye vezetékes telefon volt, és fölhívta a gazdaasszonyt, kért a telefonhoz, és csak annyit mondott, hogy Sanyi, most ne gyere haza. Vasárnap volt, meg volt terítve a húsvéti ebédre, és délbe jött a behívó, és annyit mondtak, hogy azt hiszem, hogy 4 órára Kisbelgrádba kell lennünk a gyülekező helyen. És onnantól kezdve aztán kaszárnya, felszerelés, és akkor szétlettünk telepítve különböző tanyákra egységenként. Nekünk azon a tanyán nem volt éles lőszer. Őriztük, voltak őrszemek, ástunk őrszemállásokat, tehát van egy ilyen, hogy nyilván Vajdaságban ezt meg lehet oldani, hogy olyan mélyre le kellett ásni, hogy gyáva bele tudjál állni, és akkor csináltál ilyen védőt elébe le, és akkor te voltál az őrszem, és figyeltük, mert akkor még fennállt a lehetőség arra, hogy szárazföldi csapatok is érkeznek északról. Nem volt sok katona egy tanyán, elhagyatott tanyán, de úgy értve, hogy ott azért lehetett lakni. Márhogy lakni úgy, hogy nem áztunk. Konkrétan mi, én, meg a csapattársaim, mi istállóban aludtunk, szalmán, úgyhogy közben ugye a patkányok is igencsak aktívak voltak. És mivel erdősészen voltunk, akkor az egyik katonacimboránk, aki egyébként jól főzött, ugye lakodalmakba bográcsot, azt nagyjából, és akkor megbeszéltük az ottani emberekkel, akik ott nyilván dolgoztak, hogy tudnak-e nekünk üstöt szerezni. És akkor az volt a feladat, megbeszéltük egy 20-25-en, régi műtrágyás zsákba, nyilván kimostuk, és szedtük a csigát. Mert erdőben ugye az van, megszedtük a csigát, és akkor abból csináltunk csigapörköltet. Magyarország belépett a NATO-ba, és NATO országként kötelessége volt a NATO hadműveletekhez légteret biztosítani, tehát gyakorlatilag ha egy szövetségnek tagjai vagyunk, akkor a szövetséggel kapcsolatos kötelezettségeinket teljesíteni kell. Ugye ráadásul már 1995-ben Taszáron létesült egy amerikai légibázis, és hát logikus volt, hogy akkor ezt a légibázis szintén a NATO használatba veszi, hogyha háború van. Újabb feszültséget hozott be a történetbe, mert a NATO-nak és Szerbiának volt egy nagyon komoly érdekellentéte. Koszovói albánok Koszovóval együtt ki akartak válni a jugoszláv államból. Nyilván ezek a szerbek által dominált jugoszláv államról beszélünk. Nyilván a szerbek ezt nem akarták engedni, és a NATO az beavatkozott koszovói albánok oldalán Szerbiával szemben. Ebből lett a régi háború, és a régi háború nagyon sok feszültséget hozott be Magyarország és Szerbia viszonyába is. Azt hiszem, hogy kedden vagy szerdán, március 26-án volt az első robbanás, illetve
a szirénák megszólaltak a szülőfalunkba, Bács-Feketehegyen. Én akkor amatőr színjátszóskodtam, és akkor hirtelen abba kellett mindent hagyni. Nem kellett ugye iskolába járni, barátokkal találkozgattunk, jártunk a délutáni diszkóba. Én 2 bombariadó között ballagtam el a 8. osztályból, tehát hogy így felöltözve, felvirágozva vártuk, hogy lefújják a riadót, hogy elkezdhessük a ballagást. Időközben nem tudtuk befejezni, mert újra bombariadó volt, úgyhogy illegálisan tartottuk meg a ballagás végét, hiszen ki kellett osztani a különböző dicsérő okleveleket, hogy ki miben volt. Nagyon-nagyon ügyes. Tehát, hogy nekem ez ilyen furcsa volt az egész, utána megint lefújták a bombariadót. És akkor apu meg anyu is kimentek, és akkor nem tudtuk, hogy mi történt. És akkor így valamennyi idő eltelt, és addigra jutott el az információ, hogy ott 2 utcányira igazából ezt a mozgóradart eltalálták. Az este az szörnyű volt. Nagyon akkor realizálódott bennem, hogy hát itt akármikor tényleg a mi házunkra is ráeshet egy bomba, és itt akármennyien meghalhatunk. Nagy kihatással van, akár ha a hétköznapi életünket vesszük figyelembe, akár ha azt nézzük, hogy mit adunk át a következő generációnak. 4 ideiglenes gyűjtőhelyet és 2 ugyancsak ideiglenes menekült szállást alakítottak ki a déli megyékben. A helyiségek nevét egyelőre nem közölték. Az akkori barátommal elmentünk Palicsra sétálni. Hát akkor még nem volt mobiltelefon. És hát mi elkezdték a bombariadót, hallottuk a szirénát, felugrottunk a buszra, visszamentünk Szabadkára, nem volt áram, nem tudtam felhívni anyukámat vezetékes telefonról sem, úgyhogy kiballagtam a buszállomásra, és elindultam hazafelé Topolyára. És így hazaértem, anyám így teljesen magán kívül volt, kiderült, hogy pont a palicsi tóparton lévő meteorológiai állomást bombázták aznap. Tudta, hogy kint vagyunk Palicson, ő azt hitte, hogy ott mi meg is haltunk a Tomival. Ma éjjeltől csak minimális belső megvilágítást használjanak, mivel a nyilvános óvóhelyek befogadó képessége nem elégséges a lakosság elhelyezésére. A polgároknak légiriadó esetén a házak erre a célra előkészített pincébe vagy más óvóhelynek megfelelő helyiségeibe kell vonulniuk. Este olyan 10 óra környéke lehetett. Emlékszek rá, hogy hát ment az esti rutin, mint ahogy szokott is, áramunk az akkor már volt, mert ugye akkor az a része volt már, hogy világítsuk ki magunkat, hogy lássák, hogy település van, és hogy ne bombázzák a civil részét a településnek. És én zuhanyozni készültem, amikor egyszer csak így meghallottam, hogy így nagyon alacsonyan száll egy repülő. Tehát egy ilyen nagyon-nagyon mély, morajló hangot, nem akar abban maradni, és még mindig, és így hallom, hogy egyre lejjebb van, és egyre közelebb van, és úristen, mi ez? És egyszer csak egy nagy robbanás volt, és így megremegett az egész ház, és így nem tudom mennyi ideig így nem tudtam, hogy mi történt. És akkor egyszer csak anyu így beszaladt hozzám a fürdőszobába, kirántott, és a nappaliba behúzott oda a boltíves rész alá, hogy ott legyek, de akkor én már láttam, hogy ott az ebédlő részben, meg a nappaliban teljesen ki van törve minden üveg, kirepültek az ablakok, kimozdultak a helyükből, tehát így mindenfelé üvegszilánkok voltak. Mi pont a népkörben próbáztunk. És így mi azt tudtuk, hogy mi van, összepakoltuk a tokokba a hangszereket, és hát megindultunk hazafelé gyalog. Jöttek az emberek, hogy menjünk haza, mert bombáznak minket, és hogy gyorsan meneküljünk. És mától a gyermekek sem mennek iskolába. A Szerb Oktatási Minisztérium általános és középiskolákban csütörtöktől a jövő péntekig tavaszi szünetet rendelt el. Nekem ilyen őrült félelmem tapad akár a híradó nézéshez is, vagy akár ahhoz, hogy ha meglátok egy víztornyot. Sok munkámba került, hogy ha már meglátok ma egy víztornyot, akkor igen, továbbra is eszembe jut Vukovár, viszont nem áll le az életem, nem szorongok, nincsenek olyan stressz tüneteim, amit régen okozott.
Tehát, hogy ilyenkor olyan szinten befeszültek az izmaim, hogy volt egy ilyen görcsösebb testtartásom. A Taszári bázis mellett úgy tudni, a Pápai és a Kecskeméti reptér is készenlétben áll az esetleg bajba került gépek fogadására. Szegeden nagyon megéreztük a háborút, jöttek át a Vajdaságba is magyarok és szervek vegyesen élelmiszert beszerezni, és amikor a magyar kisebbség érezte, hogy nagy veszély van, akkor elkezdtek áttelepülni. Már a háború elején átköltöztek Magyarországra. Mesélne arról, hogy hogy volt ez? Ne haragudj, de már nem szeretnénk erről mesélni, lezártuk. Ez számunkra már a múlt. Különböző munkahelyek, vagy jövedelemszerzés okánál fogva, vagy családalapítás okánál fogva, évenként, több évenként, évtizedeken belül elvándorol egy országból a másikba. Elmegy mondjuk Magyarországig, ugródeszka számára egy nyugat-európai ország, elmegy Bécsig, aztán kimegy dolgozni Münchenbe, aztán visszajön Budapestre, de közben a nagyszülőkre figyel valahol Vajdaságban, és esetleg az is a célja, hogy ebben a cirkulációban egyszer haza is jön. Na most ezt a cirkuláló transznacionális migrációt külön figyelni kellene a vajdasági magyarok esetében, mert az utóbbi időben jellemző rájuk. Én nekem ezek a barátaim, akikkel együtt nőttem föl ott a szüleim utcájába, a magyarok közül senki nincs már ott. Nem, hogy ott, hanem nincs Szerbiában, Vajdaságban. Életképes a vajdasági magyarság, a vajdasági magyarságnak csak biztosítani kellene az esélyeket. Trauma aztán úgy működik, tudjuk élni a hétköznapi életünket, viszont nagyon gyakran valami megakasztja ezt. Tehát lehet az, hogy eszünkbe jut valami, vagy hirtelen olyan, mintha visszacsúsznánk az időben, rémálmokban tud manifestálódni ez. Hogy jön a tártudatodba Bukovár úgy, hogy te nem Bukováron nőttél fel? A híradókat néztük. Amikor megjött az áram, amikor mind szaladtunk hajat mosni, tévét nézni, mindenfélét csinálni, mihez áram kellett, és hát ilyenkor örültünk, hogy van tévé, mi gyerekek is odaültünk. Jött ez a túlélés. És mivel mi is ebben nőttünk bele, én azt gondolom, hogy ilyen szempontból is megkeményedtünk. A másik pedig abban is megkeményedtünk, hogy a magyarságunkat még komolyabban ápoljuk és tartsuk. Évekig volt rémálmom. A mai napig nagyon viccesnek tűnhet, de hogy így, ha a repülőt hallok, hogy elmegy házunk felett, akkor így, ha kicsit lejjebb megy, és hasonló a hangja, mint azoknak a vadászrepülőknek, ahogy mentek, akkor így összerezzenek. Mikor jöttél rá arra, hogy ez egy trauma? Amikor egyetemista voltam. Nagyon-nagyon sokáig én nem gondoltam volna azt, hogy a háború bármilyen hatással lett volna rám. Tudtam, hogy ez nagyon nehéz volt, ahogy felnőttem, de körülöttem mindenki ugyanígy nőtt fel. Még Vajdaságban voltam, nem gondolkodtam azon, hogy ez annyira különleges dolog lenne. És akkor, amikor Budapesten elkezdtem az Eötvös Loránd Tudományegyetemen a pszichológia kar első szemeszterét, akkor kezdtem érzékelni, hogy itt valami nem oké. A 20-as éveim elején azt a pánikbetegség jelentkezett, ugye nyilván az idegrendszer ezeket a dolgokat valahogy le kell, hogy reagálja, és így pár év után jöttek elő ezek a dolgok, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nekem sikerült kibeszélnem ezt magamból. Nagyon szerencsés vagyok, hogyha valami olyan dolog jön fel bennem, ami bánt, vagy visszaidézek. Hát nem csak bármilyen dolog kapcsán, akkor én a férjemmel erről tudok nyíltan beszélgetni. Nagyon nehéz felismerni azt, hogy mi az, ami transzgenerációs, mi az, ami a hátizsákomban, amit cipelek a nagymamám bánata, nagymamám félelme, nagymamám traumája, mi az, ami a nagyapámé, mi az, ami anyámé, apámé, és mi az enyém. Ez idő kell, meg hát jó nagy önvizsgálat. Gyerekként hatalmas számjegyű bankokkal játszottunk, ez még ugye a háborús időszakból öröklődött ránk, és a felnőttek mesélték, hogy a 90-es években, hogyha délelőtt nem álltál sorban a boltban, akkor nagy eséllyel délutánra a pénzed már sem ért. Egy másik indítatása a filmnek már jóval idősebb koromból származik.
Egy nyáron anyukámmal fagyizni voltunk, és azt vettem észre, hogy a fagyinak a pálcikáját elrakja, és hát így szembesültem az elraktározással. Nem értettem, hogy évekkel később is még miért pakolja el azt, amire szerintem nincsen semmi szükség. Meg jól fog jönni valamire. Van egy ilyen urbánus legenda egy szarajevói néniről, aki túlélte a II. Világháborút, emiatt mindig gyűjtötte otthon a rizst. És rengeteg zsák rizse volt otthon, és amikor elindult Szarajevó ostrom, akkor azt mondta, hogy na megmondtam, szükség lesz erre. És kicsit erre álltunk mi is rá, tehát hogy én magamról tudom, hogy nekem otthon mindig vannak konzerveim. Megkeményedtünk. Igazából én azt tudom mondani, hogy úgy az anyagi dolgokban is valahogy én azt gondolom, hogy reálisabban tudom, meg fölnőttebbként tudom kezelni a dolgokat, mint az, aki esetleg egy ilyen nyugodt körülmények között tudott fölnőni. Azok, akik itthon biztos munkájukat, például állami alkalmazottként, vagy esetleg vállalkozóként relatív sikeresnek gondolják, azok ilyen családi és egyéb összefogással megpróbálnak itthon megélni. Ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább semmit hordani itt a jármot, szórd a szelekbe minden régi álmod. Ha úgy látod, hogy minden elveszett, menj őserdőkön, tengereken túlra ajánlani fel 2 munkás kezed. Menj hát, ha teheted. Itthon maradok én. Károgva és sötéten, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom. Jut-e nekem egy nyugalmas sarok? De itthon maradok.